Gyakran látni olyan mozdulatot, amikor a nők köhögésnél, tüsszentésnél azért, hogy nagyobb szorító erőt létrehozzanak a húdcsőben, összerándítják a térdüket, összeszorítják és előre görnyednek. Ez egy akaratlan vizeletvesztésnek a védekező mozdulata, ami persze nem mindig sikeres, de egy olyan tapasztalásból ered, hogyha ezt nem teszi az illető, akkor egy nagyobb nyomásnál, ami származhat köhögésből, tüsszentésből, nevetésből, orrfújásból, ijedelemből, hirtelen zökkenésből, megnő a húgyholyagnak a nyomása, és hogyha a húgyholyagnak nő a nyomása, és ezzel szemben a húdcsőnek nincs elég erős záró ereje, akkor elcsöppenhet a vizelet. Ez az akaratlan vizeletvesztés, a stresszinkontinencia tünete, ilyet biztos nem látunk kisgyerekeknél, nem típusos, mert a kisgyerekek még képesek elég erős záróerőt fenntartani, szorítás, összehúzás nélkül is, de amikor az életünk előre haladtával ezek az izomelemek veszítenek az erejükből, akkor ez a tünet már előfordul. Nagyon intelligens a testünk, mutatja azt a változási lehetőséget, hogyha egy izmot edzünk, karban tartunk, rendszeresen mozgásingerrel bombázzuk, akkor a szervezet érzi a szükségét annak, hogy oda izomelemeket kell beépíteni, izomfehérjéket kell beépíteni, annak érdekében, hogy az izomnak a tömege az megtartott legyen. Viszont, hogyha különböző indítatásból mi nem tartjuk fontosnak az izmainknak a karbantartását, akkor mindegy, hogy az a húdcsőnél van, a hüvelynél, a végbélezáró izomnál, a hátizomnál, hasizomnál, akkor a szervezet nagyon intelligens módon elkezdi onnan kivonni az erőit, és máshova csoportosítja. Tehát tulajdonképpen egy izomgyengeségi tünet a stresszinkontinencia, nem betegség, természetesen, hogy be lehessen azonosítani, és ha bizonytalanok vagyunk, akkor érdemes orvoshoz menni, de ennek a megoldása nagyon hosszan kezdeti szakaszban, nem a műtét, nem egyéb más orvosi beavatkozás, hanem egyszerűen az, hogy ezeket az izmokat elkezdjük karbantartani, edzeni. Természetesen azokat a gyakorlatokat érdemes megtanulni, amivel az izom edzhető, tehát ez nem egy buszmegállóban történő szorítgatást fog jelenteni, hanem egy néhány perces olyan tréninget, ami valóban képes az izomtömeget növelni. Ez a tünet nagyon sok nőt érint, a 18 éves lányoknál 50%-os a ne nevettes, mert bepisilek tünet, és ez még kezdetben jó pofa, a lányok nevetnek rajta, de amikor egy felnőtt nőt ilyen tünet ér, akkor az így hosszú távon mindenképpen visszahat az önértékelésünkre, és egyfajta ilyen női életérzés rongáló tényezőhöz vezethet, ez visszahat a szexualitásunkra, visszahat a mozgásunk szabadságának a megéléséhez. Tehát ilyenkor a megoldás nem csak az, hogy kiiktatjuk azokat a tényezőket, amik provokálták a tünetet, mondjuk például a futást, a szökdeléssel járó mozgásokat, hanem az is nagyon lényeges, hogy napi gyakorlatunk részévé váljon az intim testrészeinknek az edzése, ami visszahat az egészségünkre, a szexualitásunkra.